Biztos volt már veletek olyan, hogy a következő húzáson múlt a párbaj végkifejlete, és sikeresen kiúztatok valami haszontalan lapot. Például ez. A legtöbb embernek van olyan lapja a pakliában, amit szinte soha nem használ, vagy önmagában nem a leghasznosabb, mert különleges kritériumai vannak. Legtöbbször ezek azért vannak bent a pakliban, hogy meglegyen a 40 lap. Ezzel ugye nincs semmi gond. Ám de vannak olyan lapok, amiknek tényleg semmi értelme nincs, és mégis léteznek. Ebben a videóban 10 ilyen lapot fogok bemutatni. Az elején kezdjük valami könnyen megemészhetővel. Ez a lap a Path of Greed ellentéte. Ezt a lapot, ha aktiválod, akkor az ellenfél húzhat két lapot. Mert mi ugye nagyon rendesek vagyunk. Ezt egy olyan pakliban tudnám elképzelni, ami arra épít, hogy az ellenfél lapjai minél hamarabb elfogjanak, ergo instant győzelmet okozzon. Vagy egy nagyon udvarias pakliba. Ennél már csak az volna jobb, ha lenne olyan lap, ami megengedi az ellenfélnek, hogy két csatafázisa is legyen. Na nem ár, hogy tényleg van ilyen. Ha ezt aktiválod, akkor az ellenfélnek bizony két csatafázisa lesz. Tiszta haszon! Ez egy olyan játékosnak való, aki folyton siet, ezért gyors le akarja zavarni a meccseket. Reggelente munkába siető, metrón párbajozó játékosoknak ideális ez a lap. Most nézzünk meg inkább valami kevésbé gázlapot. Ez az alapjáraton is bivajerős lap, rendelkezik egy nagyon hasznos effekttel. Ha egy fény attribútumú szörny támadja meg, akkor a defense pontja megfeleződik. Ezzel igazából nem is volna gond, fény és sötét ellentét, logikus. De miért pont ez a gyenge szörny kapott egy ilyen képességet? Így is gyakorlatilag használhatatlan. Na de tegyük túl magunkat ezen, és nézzünk meg egy igazán erős fúziós szörnyet. Ez a lap a Petite Angel és a 2-es számú Mystical Sheep kombinációja. Alapból nem értem, hogy egy repülő körbiből és egy bárányból hogy lett egy szárnyas lófarkú macska. De a másik, hogy kipocsékol el egy polimerizáció lapot egy ilyen szörny miatt. Csak hogy kíváncsiságból megnézem, mennyit ér egy ilyen lap. Ennek a lapnak a rare változata akár 2 eurót is megérhet. Hú, oké. Lépjünk tovább. Ez egy igen hasznos lap, lehetne, de nem az. Ezt a lapot akkor aktiválhatod, ha a Path of Greed aktiválva lett. Negálja a hatását és húzhatsz egy lapot. Annyira nem is volna ez a lap gáz, de kitart csak azért egy ilyen lapot a pakliába, hogy negáljon egy olyan lapot, amit valószínűleg nem is fog használni az ellenfél. Nézzük a következőt. Mondjuk egy olyat, ami sebzést okoz az ellenfélnek. Ez az. Ezt a lapot, ha aktiválod, akkor az ellenfél automatikusan veszít 200, azaz 200 életpontot. 3 ilyen lap lehet a paklitban. Az együtt 600 pont. Már csak 7400 pont marad hátra. Ezzel gyakorlatilag elkönyvelheted a győzelmedet. Nem is értem, miért nincs minden játékosnak legalább egy ilyen lapja. Lehet be is teszem a paklimba. Nézek mellé egy erős szörnyet. Tökéletes! A maga 1450-es támadó pontjával és 1500-as védelmi pontjával tulajdonképpen verhetetlen. És csak egy szörnyet kell hozzá feláldoznom, és még az is lehet, hogy a feláldozott szörny nem erősebb, mint ez. Ez miért nem került fel a banlistára? Majd írok a Konaminak. Addig is nézzünk meg egy olyan lapot, ami akár hasznos is lehetne. Ha aktiválod, akkor megnézhetsz egy általad választott kártyát az ellenfeled kezében. Ezzel a lappal is az a baj, hogy csak foglalja a helyet. Ha lenne más képessége is, például el is pusztíthatod azt a lapot, akkor még jó is lehetne. De így, sajnos nem. Van még hátra 2 lap. Nézzük őket. White Hole. Nem is kell sokat gondolkozni ahhoz, hogy már a neve alapján rájöjjünk, hogy ez a lap a Dark Hole ellen készült. Ha az ellenfeled aktiválja a Dark Hole lapot, akkor a térfeleden levő szörnyek nem pusztulnak el a hatása miatt. Ez igazából hasznos abból a szempontból, hogy az ellenfél valószínűleg a kör elején a szörny idézés erőt aktiválja a Dark Hole-t, azért, hogy utána tudjon idézni és direktbe támadni, de te keresztbe tehetsz neki ezzel a lappal.
Csak ugye megint ott vagyunk, hogy azért tartasz a paklidban egy lapot, hogy negálja majd egy olyan lap hatását, amit valószínűleg nem is fog használni az ellenfél. Na de a végére hagytam a legjobbat. Zone Eater. Ez a félelmetes szörny nagyon erős képességgel rendelkezik. Ha megtámad egy szörnyet, akkor az a szörny elpusztul. Mivel a támadó pontja csak 250, így szinte biztos, hogy életpontveszteséggel jár a támadás, de nézzétek a jó oldalát! Mindegy, milyen szörnyet idéz az ellenfél, mert ez a lap elpusztítja. Csak nem azonnal, hanem 5 körrel később. Oké, ezt a videót most hagyjuk abba, lesokkoltak ezek a lapok! Ha tetszett a videó, akkor küldjetek egy lájkot, osszátok meg a barátaitokkal és iratkozzatok fel. Ha szeretnétek folytatást, akkor írjátok le kommentben. Addig is, sziasztok!